Mondjál valamit, nyugodtan, beszélj, mert videó megy. Mondd már el ezt a diófás leveles verset. Korvás! Korvás. Azt mondd el, a sünnikéket mondd már el. Sünnikék. Tegnap korán esteledett, szundisznócska ágyat vetett a zavarba, kicsinye így betakarta. Fújhat a szél, szakadatlan, mehenget a puha paplan. Moha paplan. Jó puha fordifések, aludjatok kis tüskések. Se fúle, se farka, oda